tudja, hogy mit évő legyen. Elvégzem önél ezt a csodálatos mágiát, hogy minden úgy menjen, ahogy szeretnék. Köszönöm, hogy velem volt. Jó napot kívánok! Örülök, hogy itt van velünk, halljuk a hangját. Halló? Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Itt vagyok, 75 éves. Az egészségi állapotomról szeretnék kérdezni. Igen, megjelent, kiesett meg. A különleges napon. Tehát a 31. vendéget várjuk. 31. Mit akar csinálni? Elmegyek a naplóért és átadom a rendőrségnek. Azt nem teszi meg. Szörnyű, hogy választanod kell, drága. Ennek az égkövei sokkal nagyobbak. Rendkívül nőies darab. De ez egy egyszerű nyakék. Még ez sokkal gazdagabb. Akkor legyen a gazdag. Nem akarja mégis felpróbálni? Nem, semmi értelme. Ó, miért ne? Szabad? A nagy átállások következő adásában. Addig is keressenek bennünket a mindigtv.hu oldalon, viszont látásra. Ne várjon, váltson most! Mindig TV, mindegy havi nélkül. Itt vagyok, 75 éves. Az egészségi A kockázatokról és mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. A könnyű arctisztító titka. A L'Oréal Párizs első 3 az 1-ben micellás arc.